És majdnem otthon. Elindultunk Kassáról. Ezek a táblák, vezér úr, itt kint volt a fehér alapon a fekete 70, téglalap alapú fehér. Az a pályasebességet jelzi? A sebességjelzés, hogy 70-el. 70-el, és akkor fog következni egy 100-as. Rajta lesz egy mozdony, és az jelenti, hogy már a táblákra már lehet... A vonat engedélyezett sebességgel. Igen, és ha nem lenne az a mozdony, csak a vonat végétől. Értem. Köszönöm szépen a felvilágosítást. Ugye magyar utasításokhoz képest, szóval vannak érdekességek. Hát igen, hát van meg utasításból csináltunk magyarból a Különbözetik, persze. Százas tábla mellett a mozdony elhalad, és akkor minden, ami a sebben kísér. Igen, akkor van, de most úgyse fogunk előre a sebességet érni, hogy már menjünk kitérőben, már dolgok. Igen. Tehát már... Meg fázis határ. Itt még működik a vonatbefolyásoló. Ellenkező, ez úgy, hogy nem azt a jelzést mutassa, ami áthaladunk, ami előtte van. Persze. Mellettünk lévő második vágányon a villamos mozdonyok részére érvényes tárcsa. 2 pötty, illetve 4 fehér pötty, 2 balra, 2 jobbra. 4. Ja. Tehát így a rombusz. Föl kell készülni a áramszedő Leengerésére. Aha, köszönöm szépen. És szintén a villamos mozdonyok részére a kék rombuszban igen, az R betű vörösre áthúzva. Az a rekuperáció be van tiltva. Rekuperáció, mert van, hogy az áramot teszik a felső vezetékbe, és amikor ilyen át van húzva, akkor nem szabad berakni, tehát rekuperálni nem szabad az áramot. Tehát villamosra fékezni. Mondjuk rá, hogy fékezek, akkor az az áram, ami fejlesztve van a motorokon, mert akkor a motor ellenzik, akkor fejleszt áramot, nem használ, de fejleszt. Igen. És akkor fölösleges áramot bemegy az ellenállásba, és akkor ott semmisül meg. De van olyan, hogy a fölösleges áramot veszik vissza a felső vezetékbe, és ez be van tiltva. Értem. Ilyen jelzést mellett.
Igen. Tehát az jelenti, hogy fel kell készülni, és akkor következő le kell ezt húzni, mert vannak olyan, ami világít, az csak akkor kell, hogy világít, de ez állandó. Tehát itt állandóan le kell húzni. Nem? Na végülis ennyi a különbség ehhez képest Magyarországon, hogy itt van az áramszerűt letárcsa, ugye a vízszintes fehér vonal. És itt már föl lehet emelni. Igen. Az ugyanúgy, mint Magyarországon. Végülis ja, csak a figyelmeztető az többnyire jó, hát mondjuk az áramszerűt le előtt is el van helyezve, de általában a egymással szembehelyezett két tévedő. Tehát egy szakaszónak a másik vonal az hová vezet különben? Az Pelsőc felé, Rozsnyó, Pelsőc, Rozsnyó. Zólyó. Itt majd, és akkor Amazon Rákcsernőre. Aha. Az orosz határa, vagy Értem.
elejét, előjelzőt. Hát elég ramagy a pálya itt Kassától Híros Németig, Igen? mint a rossz alakotú. Rossz volt. Ez mindig nem volt jó. Sose volt jó. Pedig hát nem olyan nagy beruházás lenne. Még egy 120-ra megcsinálni, mert... Nem érdemes? Sem érdemes. Csak rendben legyen, és valamikor jártak személyvonaton, de már nem jár semmi, csak két Úgy van. reggel este. Úgy van. Valamikor jöttünk, de már rég járunk ide. 86-tól ide járunk. Az igen. És akkor itt a 70-nek a vége. És akkor a vonat utolsó jármű, hogy elhagyja, akkor lehet gyorsítani. Akkor már lehet. Aha. Így legalább valamelyest jártas leszek a szlovák utasításokban is. Hát nálunk sokkal egyszerűbb, mint a magyar utasítás. Igen. Sokkal egyszerűbb. Hát most voltam vizsgán, és minden 3 éve járunk is. Nem olyan tesztek vannak, letesztelnek. Nem csinálnak ebből nagy ügyet. El kell olvasni, de amióta mozdonvezető vagyok, 70-78-tól. 5 éves voltam, ez igen. Azóta mindenfélén mentem át, és ez talán most a legegyszerűbb. Tehát kihagytak olyan dolgok, igen, fölösleges dolgokat, mert mozdonvezető nem muszáj tudni. Nem muszáj. Még valamit kiraknak belőle, de meg lehet oldani. Hát igen. Csak valamit úgy kell tudni, hogy álmában is a fújja az ember most. Csak a Monori erdei baleset jut eszembe 2008. október 6-a. Fehér vezetőállásjelző. Kiér a nyílt vonalra a csóka, személyvonat mozdonyvezetője a Szolnoki telepállomásén. Megmarad a 3 vízszintes vonal, vonatbefolyásolónál is nem működik, illetve a vonat vonatbefolyásolása ki nem épített pályaszakaszról, ez volt Pilis vonatfogadó fővágánya, kiépített a nyílt vonalra, de foglalatra érkezett, megmarad a 3 vízszintes vonal, 15 helyet gyorsítsunk 106-ra, mert késett a vonat. Anyád! Szóval ez durva, nem? És csak 78-al szállt bele az Intercity végébe, ezáltal 4 ember halálát okozva. A legopogó, mert ami... Persze, szóval... Nagyon kevés ilyen baleset volt nálam. Volt egy pár, de ennyire... Nagyon-nagyon ellenyésző, csak... Szóval akadnak buta emberek. És nagyon finom voltam és nőies, hogy így fogalmaztam, hogy első a biztonság. És nincs miről beszélni. Köszönöm egyetértését, vezér úr, mert és ez a vízszintes alakú téglalap, fekete-fehér sávozással, ez mit jelentett? Az azt jelenti, hogy úgy, mint Magyarországon ugyanaz az értelemi embed, az ugyanaz az értelme. Aha, tehát fedezőjelzővel nem rendelkező megálló helyre figyelmeztető tábla. Következők, és akkor a fix távolságra van. Igen. Tehát a távolság Megállás a helyétől peronnak a vége. Peronnak a végétől, értem. Köszönöm. Akkor itt az anyagban nem takarékoskodtak. Igen. Most egy 30-as fog következni, tehát már jó, hogy 30-as meg 10-es volt. Ja, látom, itt 200 méter van az előjelző. Az szép. Az ideiglenes lassú jel az a Z betűvel kezdődik. Z betűvel. De a normális, ami az állandó, hát az, annak a száma mondjuk rá 30, akkor lenne 30-as, de ez csak ideiglenes, hát azért Z betű. Aha.
Tehát a lassú menet elejének a jelzés. Az előbb volt ugye ott a 70-es, ott a fehér alapú fekete 70, de mivel ideiglenesít, csak egy Z betű. Igen. Aha. 30-as, bedelünk a 30-as. Most tartsa nekem a 30-ast. Nagyon veszélyes dolog átmenni az egyik rendszerről a másikról, nagyon kell vigyázni, mivel hogy nem szabad hagyni bekapcsolva a főmegszakítót, a egyenáramost, azt ki kell kapcsolni, nem csak lehúzni, felemelni, de ki is kell kapcsolni, és ha elfelejtem, akkor nagy károk következhetnek ebből. Ja. Pálya bal oldalán az a K betűs jelző, szintén fehér alapon. Melyik? Bal oldalon, K betű. Az azt jelenti, hogy vége, úgy mint nem Magyarországon. Jaj, tehát a lassú... Aha. Ez a K betű az azt jelenti, hogy a V betű. Aha. Szóval az E az eleje, K vége. Igen, és K vége. Persze, hát ki is következtetett volna, a pálya jobb oldalán van ugye Magyarországon is a lassú menet eleje jelző, a bal oldalán a vége jelző. Z az eleje, K vége. Szuper. Ellenkező iránynak megfelelő 30-as előjelző. Közelünk a határhoz. Most mindent ki kell kapcsolni, mindent. Az áramszedőt meg kell húzni. És a főmegszakítót ki kell kapcsolni. Mert itt van utasság, egyenáram is. Meg most itt bajlódik a egyenáram, a váltóáramú megszakítót, nem tudom, remélem be fogunk tudni kapcsolni. Aha. Ez a határ, itt meg kell húzni, ez már le van húzva az időbe. A vége az egyenáramnak vége, és itt kezdődik a váltóáram. Aha. És itt már föl lehet emelni. A hullámos vonal volt az egyenáram vége, ugye? Na, meglássuk a magyar igazságot. Nem kapcsol. Többszörre kell próbálkozni. Mire összeszedi magát észhez kér. Írtam nem javítsak. Végül is begurulunk. Hát begurulunk csak. Csak hát az a gáz, hogyha nem tud lejárni a vonatról, igen. Nem megy fel a csáp. Hát fönt van, mert itt mutassa, hogy mennyi az áram, csak a főmegszakító. Ja, igen. Szocialista rendszer. Hát ki kell, hogy dobjon engem. Végül. A magyar gép. Hát Murphy törvénye. Tessék? Murphy törvénye. Hát szörnyű. Hát ez is gyönyörű. 20-as vágás. Azért tele van hidas németi, mint kutya bolhával.
tehervonatok tekintetében. Hát ez nem normális. Kell, hogy férje dobjon és Hát váltunk keresztül. 5 perc, az jó napot. 5 perc? hát ide férje Sokat mondtam, 2 perc. A 65-ös szili.